Sziasztok! Ismét érkezem olcsó ebédötletekkel a hétre. Amint azt láthattátok az előző 2 hasonló videómból, mindig van egy összeg, amihez igyekszem tartani magamat. Most is arra törekedtem, hogy 2-nkre, egész hétre az ebéd legyen lefedve maximum 10 000 forintból. És mint láthatjátok, már voltam a Lidlben vásárolni, én mindig egy héten egyszer megyek el a boltba, és úgy igyekszem bevásárolni. Természetesen nem mindig figyelem azt, hogy most 10 000 forintból kijöjjön egy hétre az ebéd, viszont mivel nagyon sokan szerettétek azokat a videókat, ezért úgy döntöttem, hogy ismételten megpróbálok összehozni valamit, ami egy kicsit olcsóbb. Most szerintem relatív az, hogy kinek mi az olcsó, de én azt gondolom, hogy ha már 1000 forint alatt tudsz ebédet az asztalra tenni, akkor az már egy jó eredmény. Úgyhogy én is ezt szerint gondolkodtam. A videóban, mint mindegyik videómban alul látjátok a idősávokat, tehát hogyha valakit nem annyira érdekel majd, ahogy a menüt tervezem, így szóban, és inkább a főzéseket szeretné nézni, akkor tudtok előre is tekerni az adott ételekhez. Úgyhogy most következzen az, hogy megmutatom, hogy miket vettem a Lidlben, és hogy mi lesz a menü az egész hétre. Amikor ezeket a fajta videókat készítem, és gondolkodom azon, hogy mi is legyen az ebéd, szem előtt tartom azt, hogy változatos legyen, finom legyen és laktató. Ilyenkor mindig próbálok arra törekedni, hogy legyenek húsmentes ételek is, a köretek változatosak legyenek, és így nem lesz unalmas az egész hét. Ahogyan én a menüket szoktam tervezni, meg úgy általában ahogyan főzni szoktam, az az, hogy egy ételből általában 2 napig biztos, hogy enni szoktunk, most is ez lesz. Tehát összesen amúgy 4 étel fog készülni ezen a héten. Ami még számomra fontos, az az, hogy ne pazaroljunk, és hogy hogyan tudunk megmaradt alapanyagokat felhasználni egy újabb étel készítéséhez, és most is ez fog történni. Amint elkezdem mondani a menütervet, majd fogjátok látni, hogy akkor a végén mik maradnak, és hogy abból milyen ételt fogok csinálni. Az első 2 nap cukkinis lecsó lesz tarhonyával, és most tudom, egy kicsit talán kicsúsztam a lecsós időszakból, és a paradicsomot olcsóbban is meg lehet venni nyáron, de ez még így is egy olcsóbb étel, még akkor is, hogyha a paradicsomot a duplájáért lehet venni. Szóval a lényeg, hogy cukkinis lecsó lesz, ehhez vettem paradicsomot, cukkinit, paprikát, vettem fokhagymát, amit igazából szinte mindegyik ételhez fel fogok használni, tehát nem ezt az egészet fogom felhasználni csak a cukkinis lecsóhoz, hanem tehát be lesz osztva, hogy egy ilyen fokhagymát azt mennyi ételhez tudom felhasználni. És természetesen vettem tarhonyát is. A hagymák ugyanígy, vettem 6 darab hagymát, és nagyjából kiszámoltam, hogy az adott ételekhez általában mennyi hagymára van szükség, és azt szerint vásároltam. Tehát így biztos, hogy minden el fog fogyni a 7. napra. A 3.-4. nap az étel, az egy ilyen tejfölös, kukoricás, csirkés, rizses étel lesz, tehát egy ilyen szaftosabb csirkés ételt fogunk készíteni. Ehhez is természetesen lesz felhasználva vöröshagyma, fokhagyma, és ami biztos, hogy ebből a kiló rizsből fog maradni, hisz hát nem az egészet fogom kifőzni 2-nknek 2 napra, de majd meglátjátok, hogy mennyi marad, és hogy mire lesz felhasználva majd a maradék rizs. Az 5.-6. napon meg resztelt máj lesz főtt krumplival, és ehhez vettem még külön savanyú uborkát, amit igazából, ha most nagyon akarunk, bármi máshoz is ehetünk, de szerintem jobban inkább csak a resztelt májhoz illik, hogy legyen valami savanyúság. 1 darab paradicsomot a resztelt májhoz is fel fogok használni, hogy adjon neki egy kis szaftosságot, meg természetesen a fokhagyma és a vöröshagyma. És amit látjátok, eddig 6. napnál járunk, tehát mi legyen az étel a 7. napon. Amiből fog maradni így a 7. napra, az a tarhonya, a rizs, és amikor így terveztem a menüt, akkor azon gondolkodtam, hogy most találjak ki egy teljesen új ételt, amihez mindenféle más alapanyag kell, tehát hogy sokféle alapanyagot esetleg be kéne szerezni, úgyhogy gondolkodtam azon, hogy a tarhonyával és a rizssel mit lehetne kitalálni, és ezért döntöttem úgy, hogy lesz egyszer egy tarhonyaleves. Ehhez vettem 2 darab répát, illetve a burgonyákból, amiket vettem, 1-et megtartok a levesbe. Tehát, hogy egy ilyen sárgarépás burgonyás tarhonya leves lesz, és mivel a rizsből bőven fog maradni, ezért ahhoz megvettem 1 liter tejet,
és tejberist fogunk csinálni. Ezáltal lesz leves is a héten, és tudom, hogy sokszor hiányoljátok, de akik nézik a többi videóimat is tudhatják, hogy szoktunk levest tenni, de nem minden héten van amúgy leves, nem mindig kívánjuk, és most, amikor ezt a menüt terveztem, ez most pont így alakult, hogy ezek az ételek lettek. Ami még jó ebben a menüben, hogyha te nagyon szeretnéd, akkor akár egyszerre elkészítheted egy nap a lecsót is, meg ezt a csirkés ételt, és úgymond előre dolgoztál, és megvan az étel a következő 4 napra. De én azt fogom csinálni, hogy minden második nap fogok főzni, de mivel jól el tudnak állni ezek az ételek, alkalmasak arra is, hogy esetleg egyszerre megcsináld, és akkor nem kell 2 napig ugyanazt tenni, tudod akkor egy kicsit változatosabbá tenni a hetedet. Amit még lehet, hogy nem mondtam, az az, hogy összesen ez itt mind 8165 forintba került. A lényeg, hogy bőven 10 000 forint alatt sikerült ezt mind bevásárolni. És amit fel fogok használni, de nem vettem, mert van itthon, mert én ezeket alapfűszereknek tartok egy háztartásban, tehát hogyha te viszonylag rendszeresen főzöl, tehát legalább heti egyszer főzöl, akkor ilyen, hogy só, bors, fűszerpaprika, fűszerkömény, vagy fokhagyma granulátum, mert lehet, hogy nem rendes fokhagymát veszel, bazsalikon vagy oregano, tehát a zöld fűszerek közül is valami biztos, hogy van otthon a háztartásban, vagy cukor, liszt. Tehát, hogy én ezeket most nem vettem, viszont ha neked esetleg ezek nincsenek otthon, akkor még mindig így is simán beleférsz ebbe a úgymond 10 000 forintos keretbe, hogyha ketten vagytok természetesen, ezt azért szeretném hozzátenni, de itt szerintem az a fontos, hogy adagárra ezek mennyire jönnek ki, és hogyha ti többen vagytok, akkor persze az egész bevásárlás több, de adagárra ugyanannyira jöttök majd ki. Szerintem nincs más hátra, mint hogy el is készítsük akkor az első ételt. Amit ehhez az ételhez fogunk még használni, és az nem került jelenleg bevásárlásra, az zsír, de ha neked otthon vaj van, olaj van, bármelyiket lehet használni, valamelyik a 3 közül biztosan van. Ezt most összeállítjuk, és hogyha ez készen van, akkor fogom a tarhonyát is megcsinálni, és akkor mutatom a végén, hogy mennyi adag is lesz belőle. Meg is ebédeltünk, és amint láthattátok, maradt még tarhonya meg lecsó bőven. Tarhonya az konkrétan 1 adag maradt, és lecsóból meg bőven maradt 2 adag még, úgyhogy így porcióztam most ki, hogy az egyik adag lecsóhoz alulra odaraktam az összes tarhonyát, és akkor holnap ehhez a lecsóhoz megfőzök még ki tarhonyát, de most már legalább tudom, és majd megjegyzem, hogy 3 kupak tarhonyát kell legközelebb kifőzzek, és akkor az biztos, hogy elég 2 napra kettőnknek, de nincsen ezzel semmi probléma. Kifőzöm holnap még a tarhonyát, de akkor legközelebb érkezem a 3. napon, amikor a csirkés ételt fogjuk csinálni. Itt is vagyok a 3. napon, és ami az előző főzésből megmaradt, az ugyebár a tarhonya, ennek egy kicsit több, mint a fele fogyott el a lecsóhoz. Van még fokhagymánk,
illetve fel fogok ma használni egy vöröshagymát, azok közül, amiket ugye vettem, kukorica, tejföl, rizs és a csirke, meg egy pár fűszer természetesen, úgyhogy ez a tejfölös kukoricás csirke fog készülni a mai napon. Ebből is biztos vagyok benne, hogy fog maradni a holnapi napra is. Természetesen, mivel mindenki más étkű, másabb mennyiségeket eszik, ezért ez relatív lehet, hogy kinek mennyi ideig elég ez az étel. Nekünk, abból kiindulva, hogy már tudom nagyon jól, hogy mennyit fogyasztunk, ez a mennyiség, ez bőven elég lesz 2 napra, úgyhogy ezt szerint is vásároltam. És gondoltam, megjegyzem, hogyha esetleg vannak itt új nézők is, és nem annyira ismerik a csatornámat, akkor tudom ajánlani, amiket ettünk vlogokat, ahol láthatjátok, hogy általában amúgy miket is szoktunk enni egy adott héten, egy adott időszakban. Szoktam csinálni ilyen havi összesítőket is, de vannak ilyen tematikus videók, napi vlogok, úgyhogy tudom ajánlani. Úgyhogy neki is látok, és mutatom, hogy akkor mennyit fogyasztottunk a mai napon, és mennyi marad a holnapi napra. Na, el is készültünk a mai ebéddel is, ezzel úgymond a feléhez értünk kb. A videónak. Ami megmaradt, az például a tejfölből sem használtam fel mindet, úgyhogy ezt másra is fel lehet használni így a héten, vagy akár jövő héten is. Egy ilyen kibontott tejföl több mint egy hétig eláll a hűtőben, legalábbis az én tapasztalatom szerint nem romlik meg olyan hamar, ami amúgy nagyon jó. Még mindig van fokhagyma, és akkor mutatom, hogy a rizsből azért bőven maradt, és mint mondtam, ebből majd tejber is fog még készülni, vagy hát nem az összesből. És ahogy azt gondoltam, egész jól kiszámoltam, hogy holnapra is maradt 2 adag, és ez nem azt jelenti, hogy nem lakunk jól ebédkor, vagy hogy az Ákos éhezik, mert ilyenkor ezt is meg szoktam kapni, hogy a férjem nem kap elég ételt. Egyáltalán nem erről van szó, tehát tényleg mind a ketten jól laktunk a mai napon, és bőven maradt holnapra is. Szerintem ahhoz, hogy az ember tudatosan tudjon főzni, ezeket gyakorolni kell, és meg kell figyelni, hogy minél kevesebb étel kerüljön esetleg kidobásra, vagy hogy tudjad azt, hogy mire használjál fel maramit. A tejföl, hogyha megmarad, akkor van-e otthon tészta, tudsz-e csinálni túrós csúszát, tehát hogy most ez csak egy ötlet volt, de a lényeg, hogy ezekről tudni kell, hogy akkor ne feledkezzünk meg, és legyen felhasználva. A célom ezekkel a videókkal tényleg nem az, hogy most én megmutassam neked, hogy lecsót hogyan kell csinálni, inkább ezek az ilyen háttérinformációk is, vagy hogy mi hogyan gazdálkodunk bizonyos dolgokkal, nem csak emiatt a videó miatt, hanem úgy általában, amiket tettünk videókban is, ugye ezeket tudjátok látni meg, amikor a bevásárlós videókat nézitek. Szóval remélem, hogy ilyen téren tudok egy kicsit segíteni bárkinek is, vagy csak ötletet adni arra, hogy mit főzzön a következő időszakban. Na, de akkor azt hiszem elég volt ebből az intermedzóból. Holnap megesszük a maradékot, és akkor érkezem az 5. napon a resztelt májjal. Itt is vagyunk az 5. napon, és történt egy kis változás, vagy változtatás, ugyanis a mai napon fogom megcsinálni a tarhonyalevest és a tejberist, mert úgy döntöttünk, hogy ez legyen inkább a mai napon, illetve esetleg, hogyha marad a levesből, akkor az jó lesz így a következő 2 napra, amikor majd a resztelt májat esszük. A krumplik közül, amiket vettem, egyet fel fogok használni, egy vöröshagymát, meg van még a 2 répa, illetve a tarhonya, és ebből is szerintem nem mindet fogom felhasználni ehhez a leveshez, mert most azt sem szeretném, hogy nem tudom, 3 napig együk, illetve hát van még bőven rizs, és a tej.
Az egészet fel fogom használni, mert így lesz majd akkor 4 adag, tehát a mai napon is, meg holnapi napon is tudunk belőle enni, akár így nassolás szempontjából, vagy akár reggelire megenni, úgyhogy az egészet meg fogom csinálni. Úgyhogy nincs is más hátra, mint hogy összevágom a zöldségeket, és akkor összeállítom először a levest, az készüljön el, és csak utána fogok nekiállni a tejberizsnek, úgyhogy most következzen ez. Na hát el is készült ez az ebéd is, és amint láthatjátok, rengeteg maradt holnapra is, meg még holnap utánra is. Ebből a tejberizsből most nekem volt 4 ilyen kis csészém, amibe ki tudtam porciózni, és akkor a maradék, ami nem fért bele, azt beleraktam egy nagyobb edénybe. Most 2 ilyen kis csészével megettünk így a leves után, mert amúgy meg nagyon laktató a leves is, és nagyon finom lett. Megmondom őszintén, még soha nem csináltam tarhonya levest. Az a jó ebben a videóban, vagy ezekben a videókban, amit így csinálok, amikor ilyen olcsó heti menüt rakok össze, hogy olyan ételeket is eszek, amit amúgy nem szoktam csinálni. Ez is legalább egy kicsit kihozza a kreativitást, hogy tényleg mik azok az olcsóbb ételek, amikből finom és laktató ételeket lehet csinálni. Mert például, amit most múltkor ettünk, ez a csirkés rizs, ez is nagyon finom volt, tehát tényleg pár alapanyag, pár fűszer, tényleg nagyon minimális fűszerezéseket csinálok, és nagyon finom, laktató, ízletes ételek lettek, úgyhogy amúgy ez a mennyiség majd lehet, hogy még azt is eredményezi, mert holnap megcsinálom a resztelt májat, hogy lehet, hogy 8 napig is fogjuk ezt tenni, és akkor 8000 pár száz forintból kettőnknek ebédet főzni 8 napig azért az nagyon jó, úgyhogy remélem, hogy idáig tetszik a videó, és hogy tudok esetleg ötletet adni tényleg másoknak is. De talán a másik 2-vel együtt össze lehet rakni egy olyan heti menüsort, ami tényleg nektek is kedvező. És amit még szerettem volna mondani, hogy az a jó a tejberizssel. Most én ugye csak cukrot raktam hozzá, tehát finom így édes, tehát ezt így üresen is lehet enni, de hogyha neked van otthon kakaó, fahéj, lekvár, mogyoróvány, nem nutella, tehát hogy bármit, vagy ilyen kompót, bármit rá lehet rakni, tehát tényleg az a jó ebben a egyszerű kis desszertben, hogy nagyon sokféleképpen lehet variálni, én simán üresen is megeszem, de majd lehet, hogy holnap már rakok rá egy kis kakaót, tudom, az nem volt rajta a bevásárló listán, de a nem tudom, 6 féle dolog közül, amit az előbb felsoroltam, ha valamelyik nektek van otthon, akkor simán lehet rá rakni, mint feltét. Na de akkor most egy kicsit ismételten elpakolok itt a konyhába, rendet rakok, és akkor érkezem holnap a 6. napon a resztelt májjal. Elérkeztünk a 6. naphoz, és az utolsó ételhez is egyben. Úgy döntöttem végül, hogy a
levest, ami tegnapról megmaradt, a tarhonyalevest, azt ma nem melegítem meg, hogy ma jó ízűen tudjunk enni a resztelt májból, és desszertnek még mindig van tejberizs, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy maradni fog resztelt máj holnapra is, és akkor a plusz levessel a 7. nap is fogunk még tudni jót tenni, de majd a végén meglátjátok, hogy akkor mennyi minden is marad így az utolsó napra, nem csak az elkészített ételekből, hanem akár az alapanyagokból is, amit vásároltunk. Ami még van alapanyag, az ugyebár ez a 4 gigantikus burgonya. Van még 2 vörös hagyma, de lehet, hogy csak az egyiket fogom felhasználni, mert ezek szép nagy vörös hagymák, szóval meglátom majd, hogyha egyet felszálltam, hogy mekkora mennyiség lesz. Májból 1 kiló van. Van még mindig fokhagyma, ezt mind fel is fogom szerintem használni, mert ez egy ilyen 3-4 gereszt kb. És egy paradicsom is van még. Ezt direkt ugye félretettem az első nap, hogy majd a resztelt májhoz legyen. Többféle receptet is néztem, és többnél is láttam azt, hogy egy paradicsomot vagy sűrített paradicsomot raknak a resztelt májhoz, hogy szaftosabb legyen, úgyhogy én is így szeretném elkészíteni, úgyhogy szerintem emiatt csak egy vöröshagyma lesz felhasználva. És akkor természetesen itt van még a máj. Ez azóta le lett fagyasztva, tehát tegnap este elővettem a fagyasztóból. Ez 1 kiló máj, de természetesen át lesz nézve, és ami nem oda való rész, azt le fogom majd vágni, meg attól függ, hogy mekkora darabok, akkor egy picit kisebbre vágom, de nem túl kicsire, hogy ki se száradjon, vagy hát ne száradjon ki. Illetve aki még emlékszik, a bevásárlásnál volt csemegeuborka, ezt nem is bontottuk meg azóta, úgyhogy ez lesz hozzá, mint savanyúság. A resztelt májban az a jó, hogy amúgy maga a resztelt máj elkészítése az viszonylag gyorsan megvan, hisz nem órákig főzi az ember, tényleg egy ilyen 10-15 perc alatt elvileg, miután a májat beleraktad, az el is készül. Hosszabb ideig fog tartani, mire a krumplit ismételten megpucolom, meg megfőzöm. Szóval azzal fogom kezdeni, hogy a krumplikat megpucolom, megfőzöm, és közben elkezdem a hagymát is összevágni, a dolgokat összeaprítani, hogy kb. Egyszerre készüljön el minden. Meg is ebédeltünk, mutatom is akkor, hogy az ebédről még mennyi adag maradt. Konkrétan 3 teljes adag maradt még, úgyhogy valamelyikünk 3-szor is fog enni ebből az ételből. És hogyha emlékeztek, tegnapról meg maradt még leves, meg tejberizs is, de szerintem tejberizst azt megesszük délután nasinak, és akkor holnap a leves meg ez lesz fogyasztva. Direkt úgy porcióztam, hogy egy picit kisebb adagot raktam ki, mint a mai napon ebédre, hogy a leves is belénk férjen. Úgyhogy biztos, hogy 8. napra is marad még kaja, hogyha nem is mindkettőnknek, de az egyikünk biztos, hogy ezt fogja enni. Tehát én azt gondolom, hogy egy egész jó bevásárlást sikerült csinálni, meg egy menütervet erre az adott hétre. Remélem, hogy van itt étel, amit esetleg ti is meg szeretnétek csinálni a jövőben, vagy a másik 2 videómból összerakni egy heti menüt. Tudom, hogy a máj ez egy kicsit ilyen megosztó étel tud lenni, hisz ugye belsőség, de nagyon finom lett.
a resztelt máj is ismételten az, amit még soha nem csináltam. Enni már rengeteg szerettem kifőzdéből vagy anyuméknál, de én magam még nem készítettem el, és nagyon örülök, hogy tök jól sikerült finom szaftosra elkészíteni. Minden 4 étel szerintem nagyon jó lett, és tényleg ez bizonyítja még azt, hogy egyszerű alapanyagokból, egyszerű fűszerezéssel is nagyon finom laktató ételeket lehet készíteni, de természetesen a jövő hétre majd ismételten egy kicsit visszatérünk ezekhez az ázsiai vonalakhoz. Ilyenkor mindig, amikor ilyen egyszerű magyaros ételeket eszünk több napig, akkor utána rögtön megkívánjuk azokat az ételeket. Hogyha kíváncsiak vagytok, hogy milyen ázsiai ételeket szoktunk csinálni, akkor amiket tettünk videóban láthatjátok. A resztelt máj volt még az az étel, amit talán a második ilyen olcsó heti menüs videómnál valaki írta, hogy ez is egy nagyon jó olcsó étel. Úgyhogy ha vannak még ötletek arra, hogy milyen olcsóbb ételek vannak, amiket itt csinálni szoktatok, amikor egy kicsit szűkös a kassa, akkor megköszönöm azokat az ötleteket, és hogyha összejön pár ilyen, akkor lehet, hogy csinálok csak az ötletekből egy videót a következő évben valószínűleg, idén már valószínűleg nem, hisz most már mi is egy kicsit elkezdünk hangolódni a karácsonyra. Úgyhogy ez lett volna most ez az olcsó heti menüs videó, remélem, hogy tetszett, hogyha igen, akkor megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára, találkozunk a következőben. Sziasztok!